Nos üdv! Ideje magam felszecskázni. Ui, ui! De szép postaláda, együk meg. De finom. Jaj. Jaj, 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 jaj. Oké, edd meg a földet, kérlek. Köszönöm, aludj el. Oda kéne szerintem menni. De csak lehet... Annak annyi volt. Ide-vissza. Van lassított felvétel. Jaj, de jó, most már szép lassításba tudom nézni, ahogy felszeletelnek sonkává. Nagyon jó. És itt mást is lehet csinálni, csak meghalni. Ja, lehet, hogy csak itt azt lehet. Viszlát.